Kedves Zsigó Jenő, kedves mester, sok szeretettel köszöntelek a 60. születésnapodon. Nagyon hamar elrepült ez a közel 3 évtized, amióta ismerlek, és tanítónként, mesteremként gondolok rád. Munkámat mindig a te érték prioritásaidhoz igazítottam. Egyfajta tükör voltál a munkám során, és azt gondolom, hogy nem csak az én életemre és gondolkodásomra, hanem az én nemzedékemre és az utánam jövő nemzedékek gondolkodására és életére is nagy befolyással és meghatározó befolyással voltál és leszel. Egy olyan történelmi személyiségnek tartalak, aki eszményeket, értékeket, újfajta megközelítéseket adott a cigányságnak. A cigány nép kulturális és politikai ébredésének a meghatározó alakja vagy, és a te munkád és a te lényed az történelmi jelentőségű a magyar cigányság szempontjából nézve. Úgy ítélem meg, hogy ha igazi rendszerváltás történt volna Magyarországon, akkor neked legalább egy tárca jutott volna, egy komoly és az össznemzeti érdekekben gondolkodó kormányzaton belül, de szívem szerint, amikor én képviselő lettem a te javaslatodra, akkor azt reméltem, hogy te leszel a parlamentben a kisebbségi jogok országgyűlési biztosa. Képzeljék el a cigányok azt, hogy milyen ország lett volna ez, hogyha te gondolkodásod, a te akaratod, a te következetes jogi és politikai alapvetéseid és paradigmáid határozták volna meg a magyarországi kisebbségi jogok, és ezen keresztül a romák emberi és állampolgári jogainak az érvényesülését. Fantasztikus dolgok történhettek volna. Elmaradt ez a rendszerváltás, elmaradt a te tudásodhoz, a te emberségedhez megfelelő politikai és történelmi változás Magyarországon. Ezt a kudarcot, ezt a félelmetes hátrányt borzasztó lehet földolgozni, különösen akkor, amikor eltelt 2,5-3 évtized, hogy margóra szorítva és a politikai hatalom sáncain kívülre kezdte kellett, hogy leéljük. Nagy az Isten, hogy téged a történelem kárpótoljon, adja az Isten, hogy megmutathassuk, utána jövő nemzedékek képesek legyenek fölmutatni azokat az értékeket, azokat a paradigmákat, azokat az alapelveket és eszményeket, amelyeket lefektettél, azokat képesek legyenek a következő nemzedékek magukba szívni, megrostálni és a legfontosabb tudásokat és értékeket a maguk számára értékelhetővé és megélhetővé tenni. Úgyhogy úgy tekintek rád, mint a roma kulturális és politikai mozgalom meghatározó alakjára, a cigány ébredés prófétájára, és úgy tekintek rád, mint a roma mozgalom Robespierre-ére, a megvesztegethetetlen, a kérelhetetlen forradalmára. Isten áldjon meg!